Sziasztok, én Romeo vagyok, és ez itt egy filmbemutató. És a mai filmünk a mentőexpedíció. A történet szerint egy űrhajós csoport elmegy a Marsra, mert az menő. Majd a Marson kitör a vihar, és a főszereplőnket Markot megböki egy antenna. A többiek emiatt azt hiszik meghal, és visszaoltoznak a Földre. Miközben Mark túlélte a balesetet, és így Mark egyedül marad a Marson. Nem tudja, meddig maradhat életben, ezért elkezd kertészkedni és videoblogot indít. Ezzel pedig ő lesz a legjobb kertész és videoblogger a Marson. Persze a NASA észreveszi, hogy Mark a Marson maradt, és hogy sikerül-e is megmenteniük? Hát, nos, nem akarok spoilerezni, de igen! Hoppá! Spoiler! Ahogy Matt is mondja a filmben, vagy összetörünk és feladjuk, vagy kijavítunk egy hibát, aztán még egyet, és még egyet, és győzünk. Vagy valami ilyesmi. Szerintem ez egy fontos üzenet, mert nézzünk körül. Szinte mindenki el akar érni valamit az életben, mint a munka terén, mint a szerelem terén, mint a lájkok terén, de sokszor érezzük, hogy nem fog menni. Ekkor meg kell látnunk magunkban a hibákat, ami javítanunk kell, hogy fejlődjünk, hogy egyre jobbak lehessünk, hinnünk kell magunkban, és ami a legfontosabb, sosem adhatjuk fel, mert az egyetlen ember, aki a célod és közéd állhat, az te vagy. Szerintem ezt üzeni a film, és nagyon jól sikerült. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot.